Mosra vagyok, és én a top 200-ból a biztonság programot választottam. Ez egy infografikai program, bár nem igazából a infografikai részét szeretném most kiemelni, mert az nem férne belőle 7 percbe. Viszont szerintem ez egy nagyon jó program, nagyon sok lehetőséget ajánl fel, és én nagyon-nagyon szeretek ennél dolgozni, nem csak azért, mert látványos sablonokat ajánl fel, hanem azért is, mert a diákok egymás munkáiban is esetleg tudnak javítani, segíteni egymást, vagy mutatni valamit. Tehát, ami igazából a program hátránya, hogy bejelentkezéshez kötött, és hát ugye ezt még nincs nálunk mindenkinek ugye e-mail címe vagy Facebookja, tehát ez egy kicsit ilyen néha problematikus. Hát én igazából belépek, nagyon sokan ezt a diákjaim közül is meg tudják tenni. Én ezt ki a pittocság felületen. Itt látható, hogy ugye már igazából én pár dolgot már megvalósítottam benne, ennél többet is, csak nem minden sikerült jelenteni, illetve nem egészen ezzel a Facebook megoldással jelentkeztem, de több bejelentkezési lehetőséget is felajánl. Ugye itt nagyon jól láthatom, hogy van infografika, van bemutatás, ugye prezentáció részét azért szeretem, mert azok a diákjaim is el tudják írni, akik ugye nem rendelkeznek otthon Microsoft Office termékcsaláddal, vagy valami oknál fogva, ugye nincs lehetőségük otthon mondjuk LibreOffice-t használni. Lehet ugye nagyon szép papírtokat készíteni, jelentéseket csinálni. Én igazából az infografikkal szoktam foglalkozni, a prezentációval, poszterrel és a jelentéssel. Nagyon egyszerű a program, tehát igazából alapjáraton ingyenes, érdemes odafigyelni rá, hogy elég sokszor újítanak magán a sablonokon. Észrevehető magán a programban az is, hogy aktualizálják mindegy, tehát hogy figyelembe veszik az ünnepeket, tehát nagyon egyszerűen lehet mondjuk képeslapot vagy posztert ugye szerkeszteni benne. Tehát akkor most a jelentéssel szeretnék foglalkozni, rákattintok a jelentésre, itt ugye felajánl nagyon sok sablon, és ezek közül a sablonok közül nagyon sok mindent ugye ki lehet választani, nagyon könnyen lenne képet cserélni. Mivel hogy rajztanár vagyok és nem csak informatika tanár, én szeretem a diákjaim szép érzékét is fejleszteni, tehát hogy ne csak valamit megcsináljanak, valamilyen rendszer szerint, hanem szeretem arra rávenni őket, hogy igényes és szép munkát készítsenek. Amit igazából a feladattal kapcsolatban kitaláltam, az egy nagyon egyszerű, talán osztályfőnöki órán a legjobban kivitelezhető feladat lenne. Itt közben ugye kérdetem, hogy mi mindent, milyen sablonok vannak, mi mindent lehet csinálni ebben a programban. Hát akkor most nézzük az infografikákat. Ugye itt nagyon sok szép színes repertoárral állunk szemben, különféle grafikai lehetőségeket lehet benne találni, megoldani. Én most igazából ezt a SWOT sablont szeretném először is bemutatni, mivel ebben talán a legegyszerűbb, és ez egy osztályfőnöki óra keretén belül abszolút használható lenne, hogy diákjaink éppen aktuális állapotát felmérjük. Tehát nagyon egyszerű dolgunk van, ugye rákattintottunk a sablonra, akkor itt kimondom, kihozok nagyon sok lehetőséget, fényképet tudunk feltölteni rá, vonalakat tudunk beletenni, és igazából önállóan is tudunk szerkeszteni. Különböző formákat tudunk beletenni, és az egészet ugye a saját igényeinknek megfelelően, a saját színjelménynek megfelelően tudjuk alkalmazni. Szerintem izgalmas lenne kipróbálni akár egy osztályfőnöki
szülő magához, az iskolához, a körülöttem lévő történésekhez. Tehát nagyon egyszerű, belekattintunk ebbe a mezőbe, és igazából át is tudjuk írni akár a saját nevünkre. De ezt lényeg meg kell magyarázni, hogy osztályfőnök óra keretén belül csinálnánk ezt az érdekes felmérést, akkor ugye itt ez a mező mit is jelent. Ugye a mi iskolánk diákjai német nemzetiségi tanulásban tanulmánynál részesülnek, ezért ugye hát az angollal nincsenek tisztában, tehát itt például a strength szót meg kéne nekik magyarázni, ugye ide igazánban ugye az erősséget kerül németbe. Itt is ugye kijelöljük a szórészleteket, és akkor átírjuk. Nem beszéljük röviden, amikor ugyanúgy ezt a munkát végzik, hogy ez igazából miről szól. Még hogy gyengeségek következnek, erről is szépen ugye megbeszéljük, hogy ide mit várunk tőlük, hogy egyéni munkában ezt szépen hogyan tudják megoldani. A következő, ugye azok a lehetőségek, hogy hogyan gondolják, hogyan látják azt, hogy miként milyen lehetőségeik vannak. Ezt még egyszer. És igazából ugye a végül is ugye a veszély. Azt ugye nagyjából tudjuk erről, a felmérésről, hogy igazából ez egy aktuális, illetve egy már elképzelt állapotot tükröz, és ebből csak tényleg egy pillanatnyi képet kapunk a gyermekek aktuális helyzetéről. Következő feladat igazából azt, hogy itt szépen fogják, és akkor a mezőpontokba akár elég csak három dolgot ide nekünk beírni, és mindezt ugye majd az osztályfőnökkel ugye megosztani. Tehát szerintem ez egy nagyon-nagyon jó osztályfőnöki óra lehetőségük lenne arra, hogy a diákjaink évelei, évközbeli állapotát valamilyen formában nagyon egyszerűen, kicsit játékosan felmérjük. Hogyha mindenzel meg vagyunk, akkor igazából ugye meg tudjuk azt tenni, hogy PNG-be, PDF-be ugye le tudjuk menteni ezt a dokumentumot. Persze arra ilyen helyzetben mindenképp figyelni kell, hogy ez mindenképp ugye titkos legyen, és csak az illetékes osztályfőnökhöz, esetleg szakpszichológushoz jusson el ez az eredmény. Én most ezt nem fogom megtenni. Viszont akkor megmutatnám ugye a programban elő további lehetőségeket, egy új kreációt akarok létrehozni, tehát akkor ugye ezt majd felmentem, és akkor nem töltöm le, meg le is tölthetném ilyen akár, és akkor egy új lehetőséget is szeretnék bemutatni. Például szeretnék egy osztályt létrehozni, most úgyis ugye karácsony előtt állunk, és ezzel kapcsolatban akkor keresünk egy szép kis karácsonyi képeslapot, sablon, és ezt igazából itt akár tudjuk ugye a letöltött képeknek megfelelően varázsolni az előtt említett dolgokon. Ugye itt van egy karácsonyi kép, ezt simán ki tudjuk cserélni, tehát a program ezt felajánlja, illetve a szalagot is ugye olyan szépen kijelöléssel tudjuk módosítani. Itt tudunk ugye fotót letölteni, akár akkor, hogyha fotót nem szeretnénk, akkor háttért tudunk állítani, hogy milyen színű legyen, hogy legyen, és igazából a színű állításokat is nagyon
szépen, nagyon egyszerűen tudjuk módosítani úgy, hogy mindezt ugye a saját ízlésünkre formáljuk. Szeretek nagyon ezzel a programmal dolgozni. Szerintem így ingyenes verzióban ez iskolai kereteken belül nagyon szépen megoldható. Szeretem azt, hogyha a diákjaim részt vesznek az iskola mindennapjaiban, nem csak órán dolgoznak a kötelező feladatokat,